Ez a Drégely-Palánk és Ipolyhídvég közötti új Ipolyhíd, a Szent Borbála híd. Az átkelőt és a csatlakozó utakat az Interreg Szlovákia-Magyarország együttműködési program Európai Uniós támogatásával valósították meg, több mint 6 millió eurós értékben. A TAPE foglalkoztatási célú térségi akcióterv célja az volt, hogy a régióban fokozzák a munkaerő mobilitást, a kétoldalú kapcsolatokat a foglalkoztatás területén is. Végtelen a lehetőség, egy közvetlen út és híd kapcsolat mindig is ad lehetőséget a jobb együttműködésre, megvan mind a két oldalon erre az igény. Én szerintem a régió közel 10 000 emberre számol azzal, illetve várja, hogy majd fogja tudni használni ezt az átkelőt, illetve az átkelőhöz is bízok benne, hogy rövid időn belül kiépülő együttműködés, infrastruktúra fog ennek majd valamilyen módon keretet szabni. Az új híd kivitelezését a Nemzeti Infrastruktúra Fejlesztő Zrt. Majd 2023-tól az Építési és Beruházási Minisztérium Ipolyhídvég önkormányzatával együtt valósította meg. Személyforgalom mellett ugye a kisbuszokkal járnak rengetegen dolgozni felvidékről magyarországi cégekhez, sőt az egész pályázatnak ez az alapja, ugye a gazdasági élénkítés, hogy a munkaerő könnyebben eljutasson a magyarországi cégekhez dolgozni, és ezáltal rengeteg időt lerövidítenek azzal, hogy itt ezzel az átkelőn tudnak majd átjönni. Az új híd az érintett elzárt szlovákiai falvak irányából elérhetővé teszi a Nagyorosziban, Drégely-Palánkon és Rétságon működő nagyobb üzemeket, ahová ma is több százan ingáznak kerülő úton.